fehérjékhez a táplálkozással jutunk hozzá. Hús, tojás, hal, tejtermék, hüvelyesek plusz gabonák. Ezek mind jó fehérjeforrások. Ahhoz, hogy ezekből az ételekből a tested létre tudja hozni a saját fehérjéit, hosszú út vezet. Megrágod, a gyomrodban emészteni kezded, az enzimek egyre kisebb elemeire bontják, míg legvégül aminósavakat kapunk. Ezek az aminósavak a bélrendszerben felszívódnak, a véráramon keresztül pedig a test minden pontjára eljutnak, és újra fehérjévé épülnek össze. A folyamat leegyszerűsítve tehát a fehérjék lebontásával kezdődik, hogy aminósavakhoz jussunk. Majd ezt követően ezekből az aminósavakból építjük fel a szervezetünk fehérjéit. Ilyen fehérjékből lesz például a hajunk, a körmünk, a bőrünk, az izmaink, a csontjaink, a hormonok, és így tovább. De ez nem mindig működik tökéletesen, főleg, ha az emésztésed nem az igazi. Sokszor csak arra jut idő, hogy kapkodva egyél valamit, vagy egyszerűen nem is figyeltél rá eddig, mert nem tudtad, hogy ennyire fontos. Szerinted elég fehérjét eszel ahhoz, hogy a tested egészséges legyen? Erről szól a következő rész.